Sziasztok, Huni vagyok. Azért, mert egy játéknak elsőre méteres szabálykönyve van, és tartozik hozzá 500 kártya, nem jelenti azt, hogy egy nehéz játékról beszélnénk. Annak érdekében, hogy bebizonyítsam nektek ezt, nem számít szinte semmit a tartozik szám és a szabálykönyv hossza, a mai videóban bemutatom nektek a Dominiont, ami egy pakliépítős társasjáték, és elég pár percen megtanítsam, hogyan is kell játszani vele. Lássuk is! A Dominion érdekessége az, hogy folyamatosan változnak a kártyák játékról játékra. Van 500 kártyánk, és ezekből tetszőlegesen választunk, hogy melyikeket szeretnénk felhasználni egy-egy játék során. Vannak minden játéknak kötelező elemei, mint például a birtokkártyák vagy a hercegség kártyák. Ezekért fognak a játékosok különböző pontokat szerezni a játék végén. A játékosoknak a kötelező kártyák mellett ki kell választaniuk 10 másik paklét, ami fogja formálni az egész játékot. Nem fogjuk az összes kártyát felhasználni, tehát amit láthatjátok, itt 500 kártya van, és ennek talán felét fogjuk felhasználni minden játék során. A Dominion pedig pontosan ettől jó, hogy függetlenül attól hányszor játszunk, mindig más és máshogy fognak kialakulni a kártyák, amit felhasználunk a játék során. Na de lássuk, hogyan működik ez az egész. Így néz ki például egy felállás. A kötelező kártyák a réz, ezüst, arany, birtok, hercegség, tartomány, átok és szemétlapok. A többi 10-et pedig teljesen véletlenszerűen választottam ki a dobozból. Amit láthatjátok, elég sok kártya maradt még a dobozban. A játékosok ezeket a lapokat felhasználva növelni fogják a saját pakliukat, hiszen a saját pakliuk a birodalmukat jelképezi. Mindenki 3 birtokkal és 7 részpénzzel kezd. Ezek jelképezik az elején a játékosok vagyonát. Mindenki ezeket jól felhasználva kell vegyen különböző kártyákat, annak felhasználni a különböző akcióit, és ezáltal megvenni minél több birtok, hercegség és tartománykártyát, hiszen ezek jelentik a győzelmi pontokat a játék végén. A játék akkor ér véget, hogyha elfogy 3 pakli, vagy elfogy az összes tartománykártya. A Dominion érdekessége az, hogy függetlenül attól, hogy mindenki ezekre a kártyákra hajt, a játék kezdeti szakaszában nem igazán fogjuk megvásárolni ezeket a kártyákat, azért mert a játék kezdeti szakaszában nemhogy előnyt, de hatalmas hátrányt jelentenek ezek a tartománykártyák. Meg is mutatom nektek, hogy miért. Ahogy már mondtam, minden játékos 3 birtokkal és 7 részpénzzel kezd, tehát 10 kártyával. Ezt a játékosok megkeverik, felhúznak maguknak 5 darabot, a többit pedig leteszik egy későbbi fordulóra. A játékosok ezeket a kártyákat fogják felhasználni arra, hogy megvásároljanak különböző kártyákat és végrehajtsanak különböző akciókat. Minél erősebb a poklink, annál erősebb kártyákat tudunk majd felhasználni. Ahogy már korábban mondtam, a birtokkártyák a játék kezdeti szakaszában elég csapnivaló kártyák, azért mert nem tudunk velük kezdeni semmit. Ezen az leosztáson például nagyon látszik is, hogy miért. Nekem jelenleg 2 részpénzem van, ezt a 2 lapot tudom felhasználni ebből az 5-ből, hiszen ezek egyelőre semmit nem érnek, csak győzelmi pontot. Tehát ebben a fordulóban nekem 2 használható kártyám van, a többit akár le is tehetem a dobó paklimba. Ha belegondolunk, ez a leosztás teljesen balszerencsés volt, mert a 10 kártyám közül 3 birtokkártya és mind a 3 feljött az első leosztás során. Lássuk ettől eltekintve, mire megyek evel a 2 kártyával. Az első az akciófázis, a második a vásárlás fázis, a harmadik pedig a befejezés fázisa. Az akciófázisban a játékosok felhasználhatnak olyan kártyákat, amelyeket megvettek a játék folyamán. Ezek a kártyák segíteni fogják a játékosokat, hogy minél több birtokot, hercegséget és tartományt szerezzenek meg a játék végére. Az akciófázis során alapesetben csak egyetlen egy akciót használhatunk ki. Tehát ez azt jelenti, hogy egyetlen egy ilyen szürke kártyát játszhatunk ki, amit megvásároltunk a korábbi szakaszban. Miután viszont megveszünk olyan kártyákat, mint például ez a kunyhótelep, akár 2 plusz akciót is hajthatunk végre a meglevő együnk mellé. A szabálykönyv azért olyan hosszú, mert minden egyes kártyát, amit megtalálhatunk a dobozban, azt részletesen leírja, hogy mire jó és mire használható. Viszont szabálykönyv nélkül is lehet akár játszani, mert minden egyes kártyán le van írva, hogy milyen akciót ad és milyen különleges képességekkel rendelkezhetünk, hogyha megvásároljuk az adott kártyát. A vásárlás fázisban felhasználhatjuk a kezünkben levő kártyákat arra, hogy vegyünk magunknak egy kártyát, bármilyent, amit csak szeretnénk. Minden egyes kártyának a zárát a bal alsó sarokban láthatjátok. Jelen esetben én evel a 2 részpénzzel, amin van, szinte nem tudok vásárolni semmit, mert mindegyik kártya többe kerül. Tudnék venni magamnak egy birtokot, viszont látjátok, hogy miért nem jó, ha a játék elején nálam vannak a birtokok.
Szóval nem tudok más tenni, mint venni magamnak egy részpénzt, mert ez ingyen van. Miután megtörtént a vásárlás, magunkhoz vesszük az elköltött pénzünket is, és azt a kártyát is, amit szereztünk a vásárlás fázis során. Én jelen esetben ezt az ingyen részpénzt kaptam alamizsnaként. Ezeket a kártyákat most le fogom tenni a dobópakliba, és befejezem a körömet. Mielőtt viszont a másik játékos jönne, fel fogok húzni még 5 kártyát a saját paklimból. A következő 5-öt. Ami ugye 5 részpénz, mert már korábban felhúztuk a 3 birtokot. Miután minden játékos végrehajtotta ezt a 3 fázist, tehát akció, vásárlás és befejezés fázis, azután újra én következem. A játék első 2 fordulójában kimarad az akció fázis, azért mert a játékosoknak eleinte még nem lesz akciókártyájuk, amit felhasználjanak. Miután kiugrottam az akciófázis, mert jelen esetben egyetlen egy olyan kártyám sincs, amit felhasználhatnék akcióként, ezért újra vásárolni fogok. A vásárlások során egyetlen egy kártyát vehetek meg, szóval például 4 rézért megveszem ezt a bányászfalut. Ami pénzt felhasználunk, azt mindig eldobjuk a saját dobópaklinkba. Magunkhoz vesszük az akciókártyát, és mivel a vásárlás fázisban egyetlen egy vásárlás hajtatunk végre, ezeket a kártyákat is eldobjuk, mert ezeket már többet nem fogjuk használni ebben a fordulóban. Az akciófázis és a vásárlás fázis végrehajtása után be fogom fejezni a körömet, és itt fogjátok meglátni, hogy mit is jelent az, hogy pakli építés. Az összes kártyát, amit megvettem és eldobtam, azt fel fogom venni, össze fogom keverni magamnak, és újra húzni fogok a saját paklimból 5 lapot. 1, 2, 3, 4, 5. Ezeket lehelyezem, a többit, és ezek a kártyák fogják formálni az én következő fordulómban felhasználható kártyákat. Amint már látjátok, már is feljött a bányászfal, amit vásároltam. A következő körben már akár az akciófázist is végrehajthatom, és kijátszhatom ezt a kártyát. Ahogy a játék fordulónként halad előre, egyre több kártyát tudunk majd megvásárolni, egyre több pénzünk lesz, és egyre több akciót hajthatunk majd végre. Lesznek olyan kártyák is, amelyek segítségével több vásárlást hajthatunk végre a vásárlás fázisban, és olyan kártyák is, amelyekkel betámadhatjuk a játékostársainkat, megtöltve a pakliukat különböző átokkártyákkal. A játékosok nem csak szerezhetnek maguknak kártyákat, hanem akár el is dobhatnak különböző lapokat. Miért van erre szükség? Nos, például azért, hogy lecseréljük az egyes részpénzeket 3-asokra, hogy az egyesek ne foglalják a paklinkban a helyet. Azért, mert amint láthatjátok, egyetlen egy kártyát sem dobunk el, hanem mindig, amit felhasználtunk, visszakerül a saját paklinkba. Azért kell kidobnunk különböző kártyákat pedig a paklinkból, mert minél több kártya lesz a paklinkba, annál később és később fognak feljönni a kezünkbe a kártyák, hogy tudjuk használni őket. Szóval, egy nagyon vékony paklit kell tartani magunk előtt, viszont annál erősebbet. Nem is húznám tovább ezt a videót, minden egyes információt megtalálhattok a kártyákon, itt részletesen minden le van írva, hogy mire használható fel a kártya. Szóval nem feltétlen kell véglapozni az egész szabálykönyvet, elég ennyi információ, hogy elkezdődjön az első játékotok. A Dominion a világ leghíresebb pakliépítős társasjátéka, ami számtalan díjat megnyert, szóval nyugodtan tehetek vele egy próbát, garantálom, nem fogjátok megbánni.